Az egyik régi kollégánk azt mondta, hogy a kudarc szülőképesség a legfontosabb. 0 órától 24 óráig szolgálatban van. Nem nézem a munkaidő végét, nem nézem azt, hogy mikor kell menni, nem nézem a hétvégét, hogy mikor jön a hétvégét. Minden pillanatban el van arra készülve, hogy bármi miatt ki kell neki menni a területre. Hogy a hobbimat csinálom, és gyakorlatilag ezért fizetést kapok. Nem csak fajokat védünk meg, nem csak a környezetünket próbáljuk, hanem közvetetten az ember életet is védjük. Csak ugye sokan nem tudják. Amit kell tudni, az a lelkesedés, hogy az ember ezt csinálja. Zöld egyenruha, rangjelzés, szükség esetén kézifegyver, megkérdőjelezhetetlen szakmai tudás, hatalmas elhivatottság és erős érzelmi kötődés a természethez. A Természetvédelmi Őrszolgálat tagjai, vagyis a magyar rangerök őriznek 2 millió hektár védett területet. Veszélyeztetett fajokra figyelnek, oktatnak és formálják az emberek szemléletét. Az utóbbi években újra megjelent hazánkban több nagy ragadozó. Ezek felkutatása és védelme a természetvédelmi őrök legizgalmasabb és legnehezebb feladatai közé tartozik. Filmsorozatunk változatos, akcióban gazdag, kalandos hétköznapjaikat mutatja be. Akcióban a természet őrzői. Nyomkeresők a nagy ragadozókért. Január van. A fagy és a hó ellenére a természetvédelmi őrök éppen a munkahelyük felé igyekeznek a bükkben. Egy ökológiai rendszerben ugye a ragadozók azok nagyon-nagyon fontos szerepet töltenek be. Tehát egy egészséges ökológiai rendszerben, akárhol az ember van, akkor ott mindig vannak ragadozók, nem véletlen. Helyes ez, hogyha Magyarországon is van. Óriási nagy a vadállomány, hogy nyilván, hogyha egy kicsit is zavarja, vagy kicsit is tereli a vadat, nem áll le egy helybe rágni. Ma Magyarországon erdőket csak kerítésekkel lehet felújítani. Gábor és kollégája épp ellenőrző úton van a Bükki Nemzeti Park egyik szegletében. Már több vadkamerát telepítettek őrkerületükben, azzal a céllal, hogy megismerjék az újonnan megtelepült nagyragadozók mozgását, viselkedését. A kamerákat olyan helyekre rakják ki, ahol gyakrabban mozognak állatok. Ilyenek a vadváltó és az erdei utak. Most egy hónapja volt kint ez a kamera, úgyhogy nem volt cserélve, nem is bírta. Ne legyen kint úgy a kamera sokáig, hogy nincs bekapcsolva. Volt már ilyen például hetente, 2 hetente azért meg szoktam nézni, vagy egyáltalán visszaellenőrizni azt, hogy jó van-e beállítva a kamera, tehát érdemes. És akkor ezzel meg vagyunk. Ha magasabbra rakom, akkor messzibbre ellát. Jellemzően ezek esti felvételek. Este milyen a megvilágítás, milyen fényerősséget tud biztosítani ez a kamera, meddig lát el. Az nem elég nyilván, hogyha 2-3 méterre lát el. A kamera álcázó tokja miatt beleolvad a környezetébe, és mint egy őrszem figyel a nap 24 órájában. Ha mozgást érzékel, akkor automatikusan bekapcsol. Lemerültek az elemek. Körülbelül 1 éve vannak kameracsapdáim, addig ugye teljesen más vonalon mentünk, addig csak keresgettük az olyan helyeken, ahol azt gondoljuk, hogy van, aztán kiderült, hogy nem olyan helyeken van. Nem úgy megy az ember a hiú után, mint ahogy egyébként sétál, hanem azt, hogy ugye keresni kell, van úgy, hogy elveszik a nyom, napsütötte oldalba ér, akkor ugye nincs meg, akkor ugye nem. Meg kell keresni a környéken, ahol még havasfoltok vannak, hogy nagyjából merre ment. Ez egy lassú folyamat. Magyarországon a Börzsönyben, a Zemplénben és az Aggteleki karston vannak hiúzok, de már a Mátrában és a Bükkben is felbukkantak. Ezt az észlelést részben Gábor vadkameráinak köszönhetjük. A szakértők szerint az északi középhegység északi részein, ahol zárt erdők vannak, gyakorlatilag bárhol előfordulhatnak ezek az óvatos macskafélék. Olyan helyekre rakom ki, ahol elég nagy a vadsűrűség. Akár erdőfelújítások környéke, stb. Vagy olyan helyek, ahol ugye, ami megvezeti a vadakat. Hát én most már úgy látom, ugye, hogy például a nagy ragadozók használják a dózerutakat. Ott egy szem. Itt, nézd csak. Én este szoktam megnézni, hogy nézd már ezt a nézést. Vagy ő, vagy egy kutya, nem? Vagy nem? Az egyértelműen az a mérettartó, és ahogy így fölnéz. Nincs farka neki. Ez nem az. De ez ugye elő van, előre ez a szem, ez biztos, hogy ragadozó. Így van, így van. Biztos, hogy ragadozó. Lehet, hogy találat. Valami sötét helyen kell megnézni. Ködös idő is volt, úgy látszik. Vaddisznó. Kucukák. Itt megy ki a szarvas. Bejön az őz. Többen is egymás után. Vadászbácsi.
Én elsősorban ugye nagy ragadozó miatt rakom ki ezeket a kamerákat, de ennek több haszna is lehet. Tehát ugye van egy együttműködés egyébként az erdészettel, hogy én ezeket a kameracsapdás felvételeket én oda is adom nekik, illetve ők is remélhetőleg szólnak, amikor valami olyasmi van, ami engem érdekelne. Azokban a vitákban, amikor az hangzik el, hogy a nagy ragadozó kipusztítja a vadat a területről, és nem hagyja nyugton, és állandóan zavarja, meg bármi, akkor azért ebben a kamerák felvételei sokat segíthetnek, hogy munícióval szolgáljunk ezeknek a megcáfolására. A Börzsönyben évtizedek óta jár a hiúz nyomában egy megszállott természetvédelmi őr. Már 1977-től foglalkoztam madárvédelemmel, 87-ben, tehát 10 év múlva sikerült a természetvédelemhez átkerülnöm. Február van. Az elmúlt napokban rengeteg hó esett, és ez jó alkalom László számára, hogy friss nyomok után induljon. Ki kell használni az ilyen időt. Az elmúlt évtizedben kevés volt a havas időszak, pedig ez a legjobb lehetőség a nyomkeresésre. László fiatal korában akár 40 kilométert is megtett sítalpakon egy nap alatt. Ez komoly sportteljesítmény a Börzsöny településektől elzárt belső részein, mindvégig hegyen-völgyön haladva. Védett terület körülbelül 8000 hektár, és ugyanannyi nem védett terület is tartozik hozzám. A Magas Börzsönynek a legmagasabb csúcsainál van a területem határa, de ettől függetlenül bizonyos szakfeladatokra az egész Börzsönyben járok. Sítalpakon sokkal nagyobb területet lehet bejárni, mint gyalog. Így az elzártabb részekre is könnyebben el lehet jutni. Márpedig az, amit László most keres, a háborítatlan vidéket szereti. A hiúz valószínű, hogy nagyon régen eltűnt a Börzsönyből, erre nincsenek is adatok, hogy mikor. Legfeljebb az 1700-as években még lehetett. Aztán eltűnt, és hosszú szünet után, 80-as évek elején megjelent újból. Hát ez egy akkora szenzáció volt tulajdonképpen, hogy ez mindenkinek az érdeklődését fölkeltette, az enyémet is, és mivel volt rám módom, hogy járjak utána, ezért tulajdonképpen így hobbimá is vált, úgyhogy még munkaidőn kívül is gyakran keresem a nyomait. A Börzsönyben László már több évtizede követi a hiúzt. Nem csak a nyomokat találja meg, hanem újabban már a modern technika eszközeit is beveti. Az általa kihelyezett kameracsapdák több alkalommal csípték el az óvatos nagyragadozót. A hiúzt szinte lehetetlen nappal megpillantani. A vadkamerák segítségével viszont már többször sikerült lencse végre kapni, de ilyenkor is nagyon óvatosnak látszott. Egyrészről egy nagyon, nagyon szép állat, nagyon gyönyörű, nagyon tetszetős, másrészről hiába, hogy egész Európában megtalálható, nagyon veszélyeztetett faj. Tehát ez a természetvédelem számára egy nagy kihívás lesz, hogy a hiúzt hogy tudja megmenteni majd az utókornak. Néhány nappal később László folytatja a keresést. Egy másik rejtélyes nagyragadozó nyomába indul. Halló, tessék, Darányi László. Én Kegyes Zoltán vagyok. Segítsen már nekem, az Időként.hu publikált egy cikket arról, hogy úgy tűnik, hogy a Börzsönyben ismét eltűnt a farkas. Mire alapozzák a feltevést? Miért gondolják, hogy itt van? Két dologra alapozzuk. Az egyik, hogy december 3-a környékén, amikor leesett az első hó, Bedő Péter, aki a Börzsöny Alapítványnak a nagyragadozó kutatója és sok időt tölt farkasok kutatásával Szlovákiában, ő hívta fel a figyelmünket arra, hogy valószínű farkas nyomokat talált Diósjenő környékén. A hó már olvadásnak indult, ezért sítalpak helyett terepjáróval és gyalog indul a farkas felkutatására. Itt is vagyunk.
Mostani havazásnál mentem ki nyomokat keresni, és akkor találtam meg ezeket a farkasgyanús nyomokat, és még aznap sikerült követni a nyomcsapát, és teljesen úgy viselkedik, mint egy farkas. Inkább a viselkedéséből lehet arra következtetni, hogy farkas van a Börzsönybe. Sikerült egy ürüléket is találni, ezt a Gödöllői Biotechnológiai NAIK Kutatóintézetbe oda bevitték. Reméljük, hogy lesz egy ilyen genetikai vizsgálat, és abból aztán kiderül, hogy ez farkas-e egyáltalán, még azt is ki lehet deríteni esetleg, hogy honnan jött ide. Ez teljesen biztos, hogy farkasnyom. Ez. Tehát itt jött le. 1, 2, 3, 4. Itt a következő. A farkasnak olyan körülbelül 60-70 cm-es normál léptéstávolsága van. Persze van, amikor nagyobbakat, hosszabbakat lép, van, amikor rövidebbeket. A kolléga a vizelés nyomokból nőstényre tippel, ugyanis a nőstény farkasoknál van egy ilyen szokás, hogy legugolva is pisilnek, és úgy, mint a hímek, tehát föltartott lábbal is pisilnek. Vagy ez az állat ezt mind a kettőt bemutatta. Itt szinte biztos, hogy farkas nyomokat látok. Nagyon friss, tehát ezek valószínű, hogy éjszakai nyomok. Ma éjszaka még visszajött megnézni a zsákmányállatot, de valószínű még visszajött egy kis csontokat rágicsálni. Aha, itt ejtette el, ide szorította be valószínű. De itt lehet látni a vér darabokat, tehát valószínűleg itt tölte meg. Ugye most egy szarvasborjúnak a súlya az körülbelül 70 kg-os, egy szarvastehénnek a súlya az meg 100 kg. A 70 kg-os szarvasborjút mondjuk egy 50-60 kg-os farkas az simán el tud ejteni. Most erről az alsó állkapocsról lehet legpontosabban megmondani, hogy ez egy fiatal szarvasborjú, tehát még a hátsó fogai ki se jöttek neki. Hermann Ottó óta tudjuk, hogy a természetben nincs sem hasznos, sem káros, csak szükséges. A szürke farkas fokozottan védett. Elejtése a bűncselekmény kategóriájába tartozik. A hobbim, a hivatásom, ezt lehet mondani. Tehát ha télen elmegyünk sízni Szlovákiába, akkor én ott is medvenyomokat keresek a felvonó, meg a pályaszélén is, és akkor ott megkonzultálom a szlovák kollégákkal, hogy hol láttam a medvenyomot. A legmagasabb csúcsok környékén és a zárt völgyekben még mindig sok a hó. László hatalmas területet jár be, több ponton helyez ki vadkamerákat, és ezeket rendszeresen ellenőrzi. A természetvédelmi őr fontos feladata, hogy sok biotikai adatot gyűjtsön egy élőhelyről. Ezt segíti a kamerák tudatos, tervezett elhelyezése is. Itt van egy kameracsapda, és a közelben van egy szarvas, egy zsákmányolt szarvas, amit a farkas ejtett el. Nézzük, hogy van rajta valamilyen kép. Sajnos most nincs újabb felvétel. Hát itt nincsenek olyan nagyon bebetonozott dolgok, hogy csak ezt lehet csinálni, sok mindennel lehet foglalkozni. Én inkább a őrszolgálatban adatgyűjtést és a kutatási oldalát csinálom. Én szeretek csapatba dolgozni, de hát erre nagyon kevés lehetőség van. Többnyire magányosan végezzük a munkánkat. Itt van ez a szarvasborjú, amit a farkas ejtett el. Elég borzas szőrű, elég gyöngének néz ki, tehát lehet, hogy ez már egy kicsit beteg volt, vagy valami azért tudta megfogni, de úgy látszik, hogy ide nem jött még vissza. Eddig még. Valószínű, hogy vissza fog jönni a kameracsapdához. László nem csügged, hiszen kitartó munkájának köszönhetően ez a tél is sok terepi adatot szolgáltatott a természetvédelem számára. ...652 kulcs. A sorompó kulcsok azok jól felfogott érdekből elég gyorsan cserélődnek, mert ugye a helyi lakosság úgymond erre úgy ráteszi a kezét előbb-utóbb, és akkor az erdészek kénytelenek cserélni a kulcsokat. Aki a természetbe él, vagy azt megérti, lesz egy olyan alapgondolkodása, ami az életben nagyon fontos. Tehát, hogy megérteni, hogy mi miért van. Na nézzük, nyitja, tökéletes.
napi tevékenységének jelentős részét teszi ki a sorompónyitás és zárás. Csak oda szeretnénk ugye feljutni a hóhatárra, oda ilyen 600 méter fölé, mert úgy látom, ott még egész jól tartja magát a hó. És ha van hó, akkor még egész jó eséllyel tudunk farkas és hiúznyomokat keresni. Lontai Lászlót is rabul ejtette a nagy ragadozó kutatás. Hát aki ugye ezeket a fajokat egy kicsit is megismeri, akkor rádöbben, hogy tényleg micsoda fantasztikus lények ezek, hogy uralják a környezetüket, milyen hatással vannak, meg azok a képességeik, amiket ugye az indián törzsek is csodáltak, hogy miért csodálták a farkast, miért húztak magukra bundákat, miért csináltak ezt, miért istenítették őket. Na! Itt lesz egy szép darab fa. Nem könnyű terep a Zemplén ebben a télies áprilisban. Lászlónak folyamatosan meg kell küzdenie a bedőlt fákkal. A friss hó könnyíti ugyan a nyomkeresést, de akadályozza az előrejutást. Néha a fejsze is előkerül. A keréknyomot követve lehet a hóban legjobban megtalálni a nyomokat. Ilyenkor az állatok is szívesebben használják az erdészeti utakat. Az az ember, aki sokat megy utánuk, ugye télen a nyomukat követi, nyáron a sárba a nyomukat, az életükről minél több adatot próbál összegyűjteni, akár genetikai mintát, akár a prédáikat, az tulajdonképpen, aki egy kicsit is szerette őket, ez szerintem az a rabjává válik ennek, mert olyan képességeit ismeri meg állatoknak, ami hát nyilvánvaló irigylésre méltó. Helyenként érdemes letérni az útról, és jobban szemügyre venni a vadcsapásokat a környéken. Itt látható ez a csapa, ami kifelé úgy néz ki, mint egy rohanó nyuszika. Valószínű egy róka lesz, ami ilyen nagyobbakat lépett. Itt együtt látszik egy rókának és egy vadmacskának a nyoma. És itt szépen látszik a kontraszt a két állatnak a nyommérete között. Itt látjuk, a vadmacskának szépen kirajzolódik a hátsó nyoma, a két középső ujj közti aszimmetria. Ez egyébként jellemző a hiúzra is, ugye? Ide a hóba mellé rajzolok egy hiúznyomot ide rajzolok, hogy lehessen érzékelni a különbséget. Egy megolvadt hiúznyom az nagyjából, ez most így néz neki. Az utóbbi években László munkájában is meghatározó a csúcsragadozók monitorozása. És itt van az első farkasnyom. Lehet, hogy itt jött föl. Igen, ott nem volt a farkasnak a nyoma. Itt látszik a nyoma a farkaskának. Most szépen körülbelül 90 centiseket lép. Ilyen esetekben a GPS-en felveszem a pontos koordinátát, beírom a fajt, ugye egy farkas, beírom a példányszámot és a dátumot. Ugye ez a 3 alapadat, ami nagyon fontos, egyéb megjegyzés mondjuk nincsen, akkor ez a 3 alapadat a legfontosabb, és akkor ez bekerül a Nemzeti Park adatbázisába. És akkor itt látni már, hogy azért szaporázza, hogy milyen szép nagyokat lép, ez legalább ilyen 70 centis, 80 centis lépései vannak, meg itt azért már nagyobbakat is lép. És ugye ezekből a nyomokból árad az erő. Ez mutatja, hogy itt micsoda lények mászkálnak, amik ekkora nyoma van, ez nem egy kóborkutya, ez egy farkas. A Zemplénben is állandósulni látszik a szürke farkas jelenléte. Megtalálták friss lábnyomait, egy-egy zsákmányának maradványát, sőt, néhányszor látták is. A szakemberek megfigyelték azt is, hogy a farkas megváltoztatja a növényevők viselkedését. Adatok bizonyítják, hogy ökológiai hatása pozitív. ...2018. júniusában számos cikk jelent meg a sajtóban az északi területekről egészen az Alföldig több helyen is felbukkanó medvékről. Fél hét felé Szentkirályon már azt az információt kaptuk, hogy már Tiszaalpáron látták. Gyorsan átsiettünk a tiszaalpári területre, és ténylegesen ott volt a medve. A következő nap folyamán már Tömörkényen járt, ott is előttünk volt kilométerekkel, éjszaka ismételten továbbállt, majd megjelent Sándorfalva külterületen.
Az őrszolgálat munkatársai terepjárókkal fésülték át az észlelés környékén az alföldi erdőket. A sűrű ajnövényzetű területen a keresést a vadőrök és a rendőrség is segítette. Szia! Málinkás Csaba vagyok. Most kezdtem. Puskás Józsi mondta, hogy te vagy itt a keresztényradékon, nem is találtál most ideig nyomot. Semmi nem írtam. Jó, a földút, az a földút, amin ő elvileg jön, vagy jött, az mennyire van ide? Ott áll az autón. Ott áll az autó. Oda kéne menni, ha oda tudnátok menni, mert azt innen nem látom, ezt a szakasztot, mert vannak kis kacskahangok. Most még eddig végig sétáltam, semmit nem láttam. Hangot sem, semmi. Semmi. Szép Madarat, semmi sem. Semmilyen vadra utaló nem. Jó, oké. A tanyasiak se, de mi se vagyunk ehhez hozzászokva, mert dokumentáltan most fordult először itt a Kiskunságban medve elő. A tanyasiak sincsenek, ők már az aranysaká méretű állatoktól is tartanak és félnek, nem hogy egy medvétől. Van nyom? Itt a nyom. Ettől följebb van a keresztényradékon hivatásos vadászés, illetve a rácbandék elindultak ezen. De várjál, akkor megint nyomjuk előre az állatot, nem? Azt a nyom. Hogy nyomjuk előre az állatot, vagy nem, hogy magától megy, nem tudjuk, hogy mennyivel vagyunk lemaradva, az biztos, hogy ezen az úton... Ez nem sem ez a nyom. Ezen az úton megy. Ki ez a sok autó mögöttünk? Ez a sajtó lesz. Dr. Sós Endre, a fővárosi állatkert főállatorvosa segít a Nemzeti Park munkatársainak az állat megtalálásában és a befogáshoz szükséges altatásban. Endre összeszereli az altatópuskát, felkészül a találkozásra. Eközben Csaba a kíváncsi sajtósoknak mutatja meg a legfrissebb nyomokat. Ez a medve több mint egy hete úton van, nem tudjuk pontosan, hogy mikor ér be az országba, nem tudjuk pontosan azt, hogy ugyanaz a medve, mint amit az északi középhegységben láttak, azt viszont tudjuk, hogy az Alföldön Füzesabonyon kezdte az útját, és gyakorlatilag déli irányba halad. Ma reggel Dóc környékén észlelték, és most van egy viszonylag friss nyom Dóctól délre, Sándorfalva mellett, ami már elég közel van Szeged határához. Most megpróbáltunk a medve elé kerülni, és szembe megyünk vele egy erdőben, vagy legalábbis azt gondoljuk, hogy szembe megyünk vele, és nem ment rajtunk túl. Meglátjuk. Igazából a cél az, hogy egy altató lövedékkel elkábítsuk. Csaba minden lehetséges pontot megnéz, újabb nyomok után kutat. Egy másik nyiladékon a természetvédelmi őr kollégái is megérkeznek. Sajnos nem találták meg a medvét. Ilyenkor érdemes újra tüzetesen szemügyre venni a térképet, és megpróbálni a medve fejével gondolkodni. Itt elfogyott az erdő. Igen, tehát én azt látom, hogy szerintem világosba a medve valószínűleg idáig fog lejönni. Ez hány kilométer a reggeli meg a mostani észlelés között? Ez milyen távolság? Akkor azt feltételezzük, hogy a következő nagyjából 5 kilométeren belül van a medve, nem? Tehát valahol ezen a területen. Igen. Délután 4 óra van, és van max. 4 órán körülbelül sötétig, amíg lehet használni az altatófegyvert, ezért nagyon sok esélyünk nem marad, csak itt föláll. De eddig az volt, hogy amikor már nyugodtabb, meg sötétebb időszak volt, akkor simán átmenjél területeken, nem? Tehát én ott, ahol kijött a Tiszalpárnál is. Meg én azt látom eddig, de hogy gyakorlatilag szinte, mint a vonalon húznák, délre megy, tök egyenesen. Tehát, hogy hát ez úgy kikerül így, akkor ez ugyanaz. Szerintem át fog valahol jönni ezen. Hát már többször bement faluba, úgyhogy semmi garancia nincs, hogy nem megy be Sándorfalvára. Jó volt Endre megérzése. A medve este megjelent Sándorfalván. Itt végre sikerült elaltatni és befogni, mielőtt emberek közé tévedt volna. A 2-3 éves nőstény több 100 kilométert tett meg. Elkaptuk, kihoztuk, és a vadasparkba lett szállítva. A medvét a szegedi vadasparkba szállították. Ott pár napig pihent. Később Észak-Magyarországra vitték, így került legközelebb a szlovákiai medvepopulációhoz. Ezt is Egy nyomkövető nyakörvel a nyakában engedték szabadon. Ez már a monitoring része. Úgy tűnik, nem egyedi jelenségről van szó, mert napokkal később a Sajó mentén is regisztráltak egy másik állatot. Izgalmas kérdés, hogy ez egy tendencia,
és ez a csúcs ragadozó és újra megtelepszik hazánk területén. Ez a természetvédelem számára mindenképp siker. De a társadalmi megítélése már nem ilyen egyértelmű. Ezért a nemzeti parkoknak az is fontos feladata, hogy megmutassák az embereknek, hogy a diverzitás növekedése, a teljes tápláléklánc kialakulása olyan pozitív változás, amivel az egész ország gazdagabb lesz.